Kedves nézők, figyelmét ajánlom egyébként, hogy minden fogakra fordítsanak külön egy kis figyelmet, hiszen a hajtók általában nagyon büszkék az általuk kiállított lovakra, mind szerszámzatban, mind kocsiban, öltözékben és minden egyébben próbálnak egy elegáns képet, adott esetben a fajtához, amelyet hajtanak, fajtához illő képet kialakítani. Én úgy gondolom, mint magam is fogathajtó volnék, akit érdekel, nyugodtan menjen oda a versenyzőkhöz, érdeklődjön egy-egy közös képpel, vagy egyéb kedves gesztussal. Nagyon szívesen szoktak kedveskedni a versenyen jelenlévő hajtók. Illetve még egyszer szeretném a rendező kérését vagy információit tolmácsolni. Önök felé egy számos kísérőprogrammal is készültek a versenyrendezők, ugrálóvár, arcfestés, különböző kirakodás, büfé, minden egyéb a jelenlévők rendelkezésére áll, hogy minél jobban érezzék magukat a mai versenynapon. Úgyhogy legyenek szívesek, éljenek ezekkel a kiváló lehetőségekkel, és próbálják ki, amit egy fogadhajtó verseny a lovakon és a akadályhajtáson kívül is nyújtani tud. Nézelődjenek, vásároljanak, próbálják ki a helyi attrakciókat. Célban 185-82, a mért idő, az idő alapidő túllépés miatt járó hibapontok száma 7,91, a 12 verő hibája 36, mindösszesen 43,91.